Jó estét kívánok! Nicolas Sarkozy pártja nyerte a francia helyhatósági választások első fordulóját. A Népi Mozgalom Uniója a szavazatok 30%-át szerezte meg. A voksolás legnagyobb nyertese mégis Marine Le Pen pártja, amely a második helyen végzett 25%-kal. A szélső jobboldalinak tartott Nemzeti Front ezzel maga mögé utasította a kormányzó szocialista pártot is. Szakértők szerint a vasárnap esedékes második forduló ennél is nagyobb arányú jobboldali győzelmet hozhat. A francia helyhatósági választások előtti utolsó közvéleménykutatások egytől egyik szélső jobboldali győzelmet jósoltak. Az abszolút győzelem ugyan elmaradt, de Marine Le Pen pártja mégis történelmi jelentőségű sikert aratott a szavazáson. A Nemzeti Front korábban ugyanis soha nem ért el ilyen jó 25,97%-os eredményt a választásokon. Manuel Valls-nak meg kell hallania a szavazók üzenetét, és legyen benne annyi tisztesség, hogy beadja lemondását az elnöknek a szocialista párt gyenge eredménye miatt. Inkább, mint a szavazókat arra kérni, hogy a második fordulóban szavazzanak az UMP-re, alig pár perccel az eredmények után, bírálta a kormányfőt Le Pen. A legtöbb szavazatot, a voksok több mint 30%-át a Népi Mozgalom Uniója kapta. A Nicolas Sarkozy vezette jobboldali párt sikerét a legtöbben annak tudják be, hogy maga a pártelnök keményen végigkampányolta az elmúlt heteket. El akarom mondani mindenkinek, aki a Nemzeti Frontra szavazott, hogy megértjük a frusztrációjukat. De ez a párt, amelynek ugyanaz a gazdasági programja, mint a görög szélsőbaloldali Szirizának, nem tudja megoldani Franciaország problémáit. Ellenkezőleg csak tovább rontaná azokat. Kijelentem, hogy semmilyen megállapodást nem kötünk ennek a pártnak a vezetőjével, mondta Sarkozy győzelmi beszédében. A jelenleg kormányzó szocialista párt csak a harmadik helyen végzett, a szavazatok 21%-át tudta megszerezni. François Hollande elnök pártjának sorozatban ez volt a negyedik veresége a tavalyi önkormányzati, európai parlamenti és szenátusi választások után. Minden köztársaság pártit arra kérek, hogy akadályozzuk meg a szélsőjobboldal győzelmét a második fordulóban. Arra kérem őket, hogy szavazzanak akár a bal, akár a jobboldali jelöltre, ha csak egyedül van a szélsőjobboldalival szemben, mondta a kormányfő. A jobboldali tábor a kisebb pártokat is beleszámítva 37,5%-ot ért el, a baloldali pártok pedig összesen 35%-ot, így összesítve a második helyen állnak a Nemzeti Front előtt, amelynek nincsenek szövetségesei. Szakértők szerint a második fordulóban jelentős jobboldali győzelem születhet a baloldali pártok megosztottsága miatt. Előrehozott választásokat tartottak vasárnap Andalúziában is. Spanyolország legnépesebb tartományában a szocialisták arattak győzelmet, akik a szavazatok több mint 35%-át szerezték meg. Bejutott ugyanakkor két, az országos politikában eddig ismeretlen párt is az andalusz parlamentbe. Egyikük az a Podemos, amely tavaly januárban alakult, és fő programeleme a megszorítások ellenzése. A radikális pártra a választók 15%-a szavazott. Mi vagyunk a főszereplői ennek a változásnak, mi vagyunk az új alternatíva az új kezdeményezések megalkotásához az utca szintjén, hogy válaszolhassunk a lakosságot érintő sürgető kérdésekre. A politikai szintér Andalúziában és Spanyolországban már megváltozott, mondta a Podemos vezetője. Az andalúz választásnak a konzervatívok a legnagyobb vesztesei, mindössze 26%-ot sikerült szerezniük, amellyel 25 éves mélypontra jutottak. A francia szavazásról beszélgetek tovább Korvin Tiborral, az ATV külpolitikai szerkesztőjével. Szervusz Tibor! Szervusz Géza! Tibor, minek köszönhető a Nemzeti Front átütő siker ezen a választáson, mi lett ártélben? A szélsőjobboldal emelkedése Franciaországban nem most kezdődött, főként azóta tart, amióta a bevándorlással kapcsolatos hosszú távú problémák kezdenek a felszínre törni. Most a téma szakértői azon az állásponton vannak, hogy egyértelműen Le Penék tudták a legjobban kihasználni a januári párizsi terrortámadások után kialakult félelmet és frusztrációt. Rajtuk kívül a bal, de igazából a jobboldali politikusok sem beszéltek soha egyértelműen arról a veszélyről, amit az évtizedeken át tartó szabad bevándorlás okozott. A Nemzeti Front a kezdetektől kimeri mondani, hogy az európai terrorizmus igenis mély összefüggésben van az iszlám bevándorlással, amire egyébként kidolgozott programjuk is van.
Úgy tűnik, hogy ez a retorika a franciáknak szimpatikus lett a sokkoló vérengzés után. Ugyanakkor azt is meg kell jegyezni, hogy Le Penék évek óta dolgoznak azon, hogy a pártból kiszorítsák a nyíltan antiszemita, rasszista elemeket. Egyértelműen azon vannak, hogy szalonképes, akár kormányzó párt is lehessenek. A mostani választásokon ugye a 98 megyéből 43-ban végeztek az élen, 8 körzetben pedig második fordulót sem kell tartani. Ez persze óriási előrelépés, ami a társadalmi beágyazottságukat illeti, mert eddig csak egyetlen képviselőjük volt a megyei tanácsokban. Igen, tehát akkor ez azt jelenti, hogy a Nemzeti Front komolyan arra készül, hogy általános választásokat nyerjenek és hatalomra kerüljenek? Egyértelműen. A helyhatósági választásoknak most kimondottan van egy előméretetés szerepe is. Marine Le Pen meg is mondta, hogy ezt tekinti a 2017-es elnökválasztási szereplése első állomásának. De nincs ezzel másképp Nicolas Sarkozy sem. Neki ugye azért jött nagyon jól most ez a választás, mert le tudta mérni, hogy az ellenzéki politizálás milyen támogatottságot hozott neki az elmúlt években. Láthatóan azok a sikasztás és visszaélési botrányok sem tudták ellehetetleníteni, amiket szerinte az ellenzék koholt vádak alapján emelt ellene, csak azért, hogy politikailag lejárassák. Minden jel arra utal, hogy a franciák nagyon is igényt tartanak Sarkozy szereplésére. Ezek az eredmények valószínűleg megerősítik abban, hogy elinduljon a következő elnökválasztáson. Tibor, ugye ez volt az első forduló, mire lehet számítani a hétvégi második forduló után? Erősödik a jobboldali tendencia, vagy esetleg fordulat is bekövetkezhet? Kivétel nélkül minden szakértő arra számít, hogy a jobboldal elsöprő győzelmet fog aratni vasárnap. Azokban a választókerületekben ugyanis, ahol a baloldali jelölt harmadik lett, vagy jelentősen lemaradt a jobboldalitól, a szocialisták valószínűleg a jobboldali jelöltet fogják támogatni. Hallottuk az előbb a kormányfő felhívását is, hogy minden áron, de meg kell akadályozni Le Penék előretörését, és ehhez úgy látszik az sem túl nagy ár, hogy a Sarkozyéket támogassák. Korvin Tibor, köszönjük szépen! Köszönöm! 6 rendőrségi vezetőt menesztettek Tunéziában. A kormányfő indoklása szerint egy sor hiányosság volt megfigyelhető a múzeumnegyed védelmében a múlt heti terrortámadás alatt, ezért mondtak fel több vezetőnek is. Az elbocsátottak közt van a fővárosi rendőrségi vezető, valamint a Bardo Múzeum biztonsági főnöke is. Az észak-afrikai országban az elmúlt évtized legsúlyosabb merénylete történt a múlt héten, amikor terroristák egy tuniszi múzeumot támadtak meg. A lövöldözésben 23 ember, többségében európai turista veszítette életét, és 47-en megsebesültek. A támadást az Iszlám Állam vállalta magára. Egyre nagyobb sikereket ér el, és már a Divízió 3-as világbajnokságra készíti fel az Egyesült Arab Emirátusok jégkorong válogatottját a szövetségi kapitányuk, aki magyar. Kővágó Kristóf alig egy éve vette át az öbölmenti ország hoki csapatának vezetését. A feladata nem csak a válogatott irányítása, hanem az utánpótlás kinevelése is. Kint 31 fok, bent pedig alig 5. A sivatagban húzták fel ezt a profi jégpályát. Itt edzősködik Kővágó Kristóf. Éppen a 12 éves korosztálynak tart felkészülési edzést, bár ő felel az Egyesült Arab Emirátusok válogatottjáért is. Egy éve költözött feleségével Abu Dhabiba. Azt mondja, nagyon jól érzi magát. Sivatagban lenni, itt azért van pénz, tehát fel tudnak itt húzni bármit, ahogy látni. De igen, tehát ez új sport, és próbálják felfejleszteni a téli sportokat. Ugye Dubajban ugye van ugye a fedett sípálya persze, úgyhogy próbálják felfejleszteni a téli sportokat, úgyhogy egyelőre élvezkem a helyzetet. Az, hogy mennyi ideig, azt nem tudom. Miközben az interjút készítettük, a srácok azért megpróbálták megviccelni az edzőjüket. Járunk mi tornákra, tehát ilyen amatőr tornákra járunk általában, például Tájföldre. Most mit csinálnak? Nem, most hülyéskednek, de kapnak majd érte biztos. Tájföldre, meg Hongkongba járkálunk. És hát ugye ott szerepeltünk ilyen amatőr tornákon. Kővágó Kristóf segédedzője egy finn jégkorongozó. Mikka szerint a magyar edző nagyon népszerű az Emirátusokban. Mind a gyerekek, mind pedig a felnőttek hallgatnak Kristófra. Eményen edzünk nap, mint nap. Kristóf pedig szigorúan fogja a fiatalokat is. Nincs könnyű dolga. Azért ez itt még nem a profi jégkorongozás. Kővágó Kristóf szerint a feltételek adottak az Emirátusokban. A játékosok versenyszellemén még lenne mit fejleszteni, de szerinte idővel az is javulhat még. Most a világbajnokságra készíti fel a válogatottat. Divízió 3 világbajnokság lesz Törökországban,
és hát arra készülünk. Az elvárások azok nem nagyon magasak egyelőre, ugye 2009 óta van csak jégkorong itt az Emirátusokban, úgyhogy egyelőre még tanulják a sportot. Kristóf az elmúlt hónapokban rengeteg ajánlatot kapott a világ különböző pontjáról, hogy menjen edzősködni, de azt mondta, szívesebben maradna itt az Egyesült Arab Emirátusokban, hiszen az utóbbi időben egyre több nemzetközi tornára tudta elvinni a válogatottat. Az ATV híradóját Abu Dhabiból Novák András tudósította. És világhíradóval legközelebb holnap 16:55-kor jelentkezünk, majd köszönöm figyelmüket. Jó éjszakát kívánok, viszontlátásra!